Egészség, közösség, fenntarthatóság, ezzel a három szóval jellemezték a kosár munkatársai a rendszerük működését. A nyíregyházi kosárközösség az elmúlt egy évben lehetőséget teremtett arra, hogy a helyi termelők és a tudatos vásárlók találkozzanak. Céljuk, hogy egy közösség által támogatott mezőgazdaság jöjjön létre, valamint bizonyítani akarják, hogy kizárólag önkéntes munkából is fel lehet építeni egy olyan rendszert, ami a helyi gazdaság számára lehetőséget és biztos működést garantál. Szívünk, lelkünk mélyén mindannyian arra vágyunk, hogy együtt legyünk, és jó emberi kapcsolatokban, nem csak a rokoni, hanem baráti, hanem egyéb kapcsolatokban is legyünk. És hát az élelmiszer körforgás, amit mi az ügyünknek a zászlójára tűztünk, ez pedig abszolút alkalmas arra, hogy ebben találkozzunk heti rendszerességgel, hiszen mindannyian fogyasztunk, mindannyiunknak érdeke, hogy egészségeset, finomat, és hogyha ezt egy ilyen élő rendszerben tudjuk működtetni, amiben találkozunk, beszélgetünk, információt cserélünk, jól érezzük magunkat, akkor ennek csak sikere lehet. Jelenleg 50 termelővel állnak kapcsolatban, és egy héten átlagosan 80-100 vásárlót regisztrálnak. A kínálatban szerepelnek zöldségek, gyümölcsök, tejtermékek, kozmetikumok és tisztítószerek is. Egy év alatt közel 12 millió forintnyi forgalmat tudott produkálni a kizárólag önkéntesekből felépülő kosár. A munkatársak szerint ennek az a titka, hogy a termelők és a vevők személyesen ismerik egymást, tudják, honnan érkezik az áru és hogyan termelték. Azt gondolom, hogy nagyon sok ember arra vár, hogy működjön a helyi gazdaság, és hogy valójában az, hogy minden héten zajlik itt rendszeresen a munka, ezzel a hetente bizonyítjuk azt, hogy lehet ezt a rendszert működtetni, lehet egy közösségi alapú gazdaságot folytatni, és egyre több ember szavaz ennek bizalma. Tehát az fontos, hogy minden héten rendszeresen zajlik, és itt amikor idejön valaki, akkor szembesül azzal, hogy ez nem csak egy érdekes dolog, hanem vidám is. Az elkövetkező egy évben szeretnének minőséget fejleszteni, új termelőket találni, valamint a pénteki átadási nap logisztikáját finomítani. A működés és a szervezet létrehozása a munkatársak szerint mesébe illő módon valósult meg.